Sziasztok srácok és lányok, üdvözlök itt mindenkit egy újabb rövid videóba. Mutatok nektek egy durva dolgot. Ugye, hogyha itt bemegyünk a shopba, akkor ugye itt van az offer, hogy B 999 forintért van. És ez nagyon és figyeljétek, ugye ott van, hogy 5-szörös value. Ugye B az epic karakter, ami 170 gemből kerül, és ugye a shopban 170 gem az 4490 forint, ugye itt van. És nézzétek, hogyha most bemegyünk a számológépbe, és ide beírjuk azt, hogy 4490 forint, és azt ugye elosszuk 5-tel, mert 5-szörös value, akkor az jön ki, hogy 898. Vagyis 898 forintba kéne kerülnie annak az offernak, mert az 5-szörös value-ja. Szóval figyeljetek, mit vesztek meg néha a shopból, mert a Supercell néha ilyen pár forinttal is le tud húzni. Szóval ez remélem egy hasznos tanács volt. Na, sziasztok!